Az ukrán háborúra hivatkozva Németország katonai átalakításokat jelentett be. Köszönök minden kedves hallgatót, ez itt a Világnézet, és én Szabó József vagyok. Vendégünk a témában Dobrojecki Péter, az MCC Magyar Német Intézet kutatási vezetője. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat! A bejelentés szerint 6 hónap alatt egy agilisabb és hatékonyabb struktúrát alakítanak át a katonasságot. Miért most kezdtek bele ebbe a hadsereg átalakításába, hiszen a háború már 2 éve velünk van? Igen, ez egy 2023 őszén bejelentett kezdeményezés volt, a Bundeswehr akkori konferencián jelentette be Boris Pistorius hadügyminiszter, védelmi miniszter, hogy kezdeményezi ezt a reformot, és ez egyben válasz is a kérdésre, hiszen tehát hogy ő 2023-ban vette át ezt a tisztséget párttársától, azt követően, hogy a miniszterasszony, az őt megelőző miniszterasszony komoly kritikákat kapott védelmi miniszterként, tehát Boris Pistorius viszonylag új tagja a hárompárti német szövetségi kormánynak, és elődjén sokkal markánsabb kijelentéseket és átfogóbb reformokat ígért. Ezek egy része a strukturális reform, amelynek az első elemei most láttak napvilágot, azt követően, hogy 23 őszén meg a már említett konferencia során felállítottak egy testületet, amelynek pont ez lenne a feladata, hogy kidolgozza azokat a szükséges reformokat, amelyek elengedhetetlenek ahhoz, hogy a Bundeswehr egy hadrafoghatóbb, a mostani háborús körülményekhez jobban alkalmazkodni képes haderőbbé váljon. És mit tartalmaznak maguk ezek az átalakítások? Ugye már a elmúlt pár évben számtalan olyan modernizációs intézkedés jelentett be a német kormány, amely a Bundeswehr eszközállományának és felszerelésének a modernizációját és kiegészítéséről szólt, és emellé ez kiegészítendő most a strukturális átalakításokra is látszólag sort kívánnak keríteni. Ennek több oka van. Egyrészt a Bundeswehr múltbéli szerepvállalása, hiszen a Bundeswehr úgynevezett béke hadsereg volt. Ez azt jelentette, hogy a elmúlt évtizedekben elsősorban külföldi missziókban, stabilizációs békemissziókban vett részt, ezen volt a fő hangsúly, nem a ország területi integritásának a védelmén, tehát volt egy jól felszerelt, kis létszámú csoport, alegységek, amelyek a külföldi missziókra ellátásra voltak felszerelve, és volt a nagyobb hadsereg, amely alulfinanszírozott és alulfelszerelt volt, és alapvetően a időnként jelentkező átvilágítások során rendre megállapították, hogy az eszközállománya elégtelen vagy nem megfelelő mértékben hadrafogható. Most fordítani próbálnak ezen a trenden. Egyrészt a évtizedeken keresztül akadozó finanszírozást is felpörgette a szövetségi kormány, tehát a pénzügyi keretek rendelkezésre állnak, másrészt a mentalitásváltás keretében pont a külföldi missziók helyett a hazai határvédelem, országvédelemre kívánják helyezni Pistorius miniszter a hangsúlyt. Ennek értelmében összevonják egy központi parancsnokság alá a külföldi és belföldi parancsnokságot. Korábban a Bundeswehrnek volt egy külföldi misszióikért felelős főparancsnoksága és egy belföldi általános parancsnoksága. Ez a kettő összevonásra kerül. Szintén azokat a párhuzamosan kiépített vezetői struktúrákat, amelyek a javaslatot készítő szakemberek szerint elsősorban a bürokrácia túlburjázásához járultak hozzá, azok felszámolásra kerülnek. Ez azt jelenti, hogy olyan segéd, vagy olyan mellék egységek, mint például a katonai rendőrség, a katonai egészségügyi szolgálat, a vegyvédelem, ezek korábban külön-külön önálló egységként üzemeltek, külön stábbal, külön vezetési, irányítási központokkal. Ezeket most úgynevezett beolvasztják egy nagyobb egységbe, amely támogatói egység néven fogja támogatni a külföldi és belföldi irányításból létrejövő egy általános irányítást, tehát lényegében egy támogatói, meg egy konkrét főparancsnoki struktúra alakul ki. Ennek célja az, hogy a Bundeswehr krónikus létszámhiányát némileg orvosolja, hiszen hiába kijelölt cél, hogy 2031-re a Bundeswehr létszáma meg kell, hogy haladja a 200 000 főt, valamivel több mint 200 000 főnek kéne szolgálni a Bundeswehrben. Jelenleg a
kitűzött 183 000 fős létszámot sem tudja elérni a Bundeswehr, hiszen pár ezer fő hiányzik ezen szám eléréséhez, és a reformjavaslat többek között erre is választ kíván nyújtani, hogy a strukturális váltás keretében sokkal könnyebb lesz az átjárás a különböző egységek között, tehát ott, ahol létszámhiány van, konkrétan az aktív katonai szolgálatot ellátó személyeknél, oda könnyebben lehessen átvezényelni olyan embereket, akik korábban valamelyik háttérintézménynél vagy támogató intézménynél szolgáltak. És egyébként ez az átalakítás összefügg az Ukrajnának nyújtott támogatással, egyáltalán az ukrán háborúval, vagy ez egy olyan szükségszerű átalakítás volt, amit eddig is igazából csak húztak, de már muszáj volt megcsinálni? Az indoklása mindenképpen összefügg, hiszen maga az első dokumentum, ami napvilágot látott az előző héten, ez a 31-2 oldalas dokumentum is központjába állítja azt, hogy a ukrajnai háború hatására a Bundeswehrnek háborúképes, kriegsfähig egy hadseregé kell válnia. Ugye korábban ez egy talán tabuszónak számított még a katonai szakzsargonban is Németországban. Tehát a Bundeswehr hatrafoghatóságának a javítása elsősorban a mostani ukrajnai háborúban van indokolva. Maga az Ukrajnának nyújtott katonai támogatás, tehát a hadieszközök támogatása kicsit elkülönül dologtól. Itt inkább arról van szó, hogy a német védelmi képességek drasztikus felépítésre van szükség, hiszen a kormány, illetve Boris Pistorius miniszter úgy látják, hogy egyszerűen a német hadsereg egy tényleges konfliktus esetén nem lenne képes ellátni alapvető alkotmányban foglalt feladatköreit. Úgyhogy itt igazából ez a fő szempont. Azonban azt is érdemes hozzátenni, hogy az eddigire bejelentett reformokat számos kritika érte, és többek között a kritikák egy része arra koncentrál, hogy a ukrajnai háború tanúságait látszólag nem teljesen vonták le a reform megalkotói, hiszen hiába van szó olyan újításokról, mint például, hogy eddig meglévő 3 fegyvernem, tehát a szárazföldi, légi és haditengerészeti fegyvernem mellé egy 4. kibertérrel foglalkozó fegyvernem beemelése, egy újítás ennek a reformnak, de a kritikusok például hiányolják azt, hogy az ukrán hadszintéren folyamatosan látott drónhadviselés tapasztalatainak a ismeretében hiányolják azt, hogy a Bundeswehr egy konkrét egységeket állítson fel, amelyek mind drónokat alkalmaznak, mind pedig a drónok elhárítására lennének kiképezve. Tehát azért a szükséges reformok mértékét sok szakértő elégtelennek látja a jelen pillanatban. Hogyan csapódik le ez az átstruktúrálás, ez a haderőfejlesztés a német népnél? Ugye a német védelmi miniszter utalt arra is, hogy akár újra bevezetnék a sorkötelességet. Erre hogyan reagáltak a németek? Igen, jelenleg Németországban a sorkatonai szolgálat fel van függesztve, tehát nem eltörölve, hanem fel van függesztve, és az újbóli bevezetése már hosszabb idő óta téma a német politikai közbeszédben. Ennek oka a már korábban említett létszámhiány a Bundeswehrben, illetve az, hogy hiába kezdett aktívan toborozni megint a Bundeswehr, egyszerűen nem tud kellő számú új jelöltet megszólítani. Alapvetően nem zárkóznak el a nagyobb pártok a sorkatonai szolgálat újbóli bevezetésétől, de látszik, hogy a döntő szót senki sem meri per pillanat kimondani. Tehát, hogy úgy ítélik meg a nagy pártok, hogy politikailag jövedelmező napirenden tartani a kérdést, azonban konkrétan azt mondani, hogy igen, mi szeretnénk a sorkatonai szolgálat újbóli bevezetését, az még egy rizikós kérdés lehet, ami nem biztos, hogy plusz szavazatokat hoz, hanem inkább elvihet. A német társadalom alapvetően sokat változott a téren az ukrajnai háború óta, sokkal kevésbé, tehát a maga a katonai szolgálat sokkal kevésbé elutasított dolog, mint akár pár évvel ezelőtt. Korábban háborút megelőzően, vagy a háború elején voltak olyan német felmérések, amik azt mutatták, hogy 10 megkérdezett katonai szolgálatra alkalmas megkérdezett közül 10-ből 3-4 vállalná a szolgálatot.
a többiek vagy inkább civil szolgálatot választanák, vagy egyszerűen inkább elhagynák az országot. És ugye a kérdésfeltevés úgy zajlott, hogy mennyiben Németországot támadás érné, tehát mindenképpen mentalitásbéli problémákkal is meg kell küzdenie a védelmi ágazatnak Németországban. Etéren némi változást tapasztalható, azonban nem mondanám még most se azt, hogy a német sorköteles korban lévő férfiak özönlenének a toborzó irodába, amennyiben újból sorkatonai szolgálatot bevezetnék. Jelentek meg olyan hírek ezek mentén, hogy Németország a háborúra készül, akár egy Oroszország elleni háborúra készül. Ez így kijelenthető, vagy igazából tényleg arról van szó, hogy muszáj Európa gazdaságilag egyik legerősebb országának katonailag is megvédenie magát, vagy képesnek lenni erre? Inkább az utóbbiról van szó, amit az előbbivel kapcsolatos PR szövegekbe csomagolnak, tehát igen, Németország védelmi képességei jelenleg eléggé alacsony szinten állnak, vagy álltak, most már némi előrelépés történt a téren, de még mindig messze nem ideális a helyzet, és Boris Pistorius látva azt, hogy a kormánytagok közül messze a legnépszerűbb, hiszen míg a kancellár támogatottsága 20% alatt van, addig a mérések szerint 45-50%-os népszerűségi mutatóval rendelkezik, amely kiemelkedik a kormánypárti politikusok mezőnyéből. Ő látva ezt egy még harciasabb hangot ütött meg a miniszter, és pont a háború, a hadrafoghatóság, a Oroszországgal szembeni konfliktusra való felkészülés, ezek mind-mind olyan mondatok voltak, amely további reakciót generált a közvéleményből, és számos elemző számára meglepetésként nem negatívan, hanem pozitív irányba, tehát nem feltétlenül Oroszországgal szemben, hanem inkább az, hogy a németek többsége korábbi tényállást ismerve meglepő módon szükségesnek tartja a Bundeswehr megfelelő pénzügyi és strukturális alapokra való helyezését, hiszen korábban egy olyan védelmi ágazatról vagy katonai ágazatról beszéltünk, ahol rendre hiányoztak a pénzügyi források, és nem úgy tűnt, mintha a szavazókat ez túlságosan komolyan aggasztotta volna. Ez most természetesen megváltozott az ukrajnai háború fényében. Boris Pistorius ezt használja ki, de a problémák azért mélyre nyúlnak, csak hogy egy példát mondjak, a Hessen fregat, a német haditengerészet talán egyik legmodernebb egysége, egy többek között Európai Uniós misszió keretében több más országgal együtt a Vörös-tengerre térségében van jelenleg is, hogy a jemeni hutik jelentette, nemzetközi hajózásra a jemeni hutik által jelentett veszélyt elhárítsa, tehát a hutik által kilőtt különböző drónok vagy cirkáló rakétákat megsemmisítse, mielőtt még azok a civil célpontokat eltalálhatják a nemzetközi hajózási folyosókon. Ez a Hessen is be lett vetve, és miután már elhajózott a hosszú missziós útjára a hadihajó, akkor vált nyilvánvalóvá a közvélemény számára, hogy a fő fegyverzete az hiányos, hiszen nem annyi rakéta van a fedélzeten, ahányat kéne vinnie a hajónak. Mi több, ezeket a rakétákat később sem lehet pótolni, mert már évekkel korábban leállították a gyártásukat. Tehát egyfajta ilyen paradoxon szituáció igaz a Bundeswehrre, hogy itt-ott megvannak már a csúcsmodern eszközök, azonban a infrastruktúra, a hosszú távú gondolkodás és tervezés, valamint a Bundeswehr esetében oly fontos muníció utánpótlás sokszor hiányzik. Még egy tegnapi hír volt, erre szeretném, hogyha reagálna, és ilyen címekkel jelent meg, azért is így olvasom föl, hogy a második világháború óta először német katonák állandó jelleggel fognak a Németországon kívül állomásozni. Ugye itt arról van szó, hogy Litvániába a német hadsereg küldött most már azt hiszem egy pár katonát, hogy fölmérjék a helyzetet, illetve hogy 2027-ig kialakítsanak egy dandárt, hogyha jól értelmeztem a dolgokat. Miért van szükség arra, hogy Litvániába küldjenek német katonákat? Alapvetően ez ugye nem egy bilaterális dolog, Németország és Litvánia megállapodása, hanem ez a NATO Forward Presence Deployment programják keretében valósul meg, ami azt jelenti, hogy a orosz-ukrán konfliktus követően a NATO a balti, illetve államok területére, illetve Lengyelország területére
területén fog állomásoztatni katonai egységeket, annak érdekében, hogy a NATO keleti szárnya úgymond erőt tudjon demonstrálni. Ez elsősorban egy üzenet a szövetségi rendszer gyengébb kapacitásra rendelkező államai számára. Most itt nem Lengyelországra gondolok persze elsősorban, hanem a balti államokra, hogy a szövetség készen áll arra, hogy az ő területükön is megvédje őket, tehát ha bármilyen konfliktusra sor kerülne, amelyre azért meglehetősen csekély az esély, akkor ne majd arra válaszoljon a szövetség, hanem azzal, hogy már ott csapatok állomásoztatnak, mindegy elejét vegye annak a kis esetőségnek is, hogy bármi nemű provokációra vagy összetűzésre sor kerülhessen. Németország ennek keretében küld katonákat Litvániába, azonban már ezzel kapcsolatban is megjelentek kritikus hangok. Több katonai szakértő felhívta a figyelmet, hogy azzal, hogy azt az 5000 katonát majd Litvániában állomásoztatja a Bundeswehr, a hazai, tehát a Németország területén állomásozó kapacitások, képességek csorbát szenvednek. Ez jól mutatja egyébként a Bundeswehr jelenlegi agyaglábakon álló helyzetét, hogy egy látszólag kisebb, jól felszerelt egység kivonása a rendszerből, vagy átcsoportosítása a rendszerből már olyan logisztikai vagy ellátásbeli problémákat generálhat, amely nagyobb számú más egységeket érint. Úgyhogy azért van még mit tennie a Bundeswehrnek. Ami a ilyenfajta szerepvállalást illeti, szerintem a jövőben több ilyenfajta Európai Unió vagy a NATO égisze alatt zajló missziós tevékenységre számíthatunk a Bundeswehrtől, annak ellenére, hogy ugye Pistorius miniszter inkább az általános hadrafoghatóság és nem a külföldi missziós szerepvállalásra kívánja helyezni a hangsúlyt, azonban ez nem jelenti azt, hogy a külföldi missziók száma drasztikusan csökkenne a jövőben. Alapvetően akkor azt kijelenthetjük, hogy elkezdődött egy mozgolódás arra, hogy a NATO-ba az európai országok nagyobb felelősséget vállaljanak legalább a saját kontinensükön? Minden bizonnyal alapvetően ugye egyrészt a Donald Trump is efelé, a maga szókimondó módján efelé kívánja sarkalni a szövetség európai tagállamait, egyrészt a nagyobb anyagi kontribúcióra, másrészt pedig a nagyobb felelősségvállalásra is, másrészt azzal, hogy Franciaország önálló víziót valósít meg Európában, Németország is lépéskényszerbe került. Ugye Emmanuel Macron francia elnök többször nyilatkozott némileg polgárpukkasztó módon a NATO-ról. Erre értelemszerűen a német válasz csak az lehet, hogy még inkább nagyobb elköteleződés a NATO mellett, és ennek keretében akár erős külföldi német szerepvállalás is. Ne felejtsük el, hogy Németország azért nem először állomásoztat majd katonai egységeket a Baltikumban, korábban számos alkalommal részt vett a balti államok szintén NATO program keretében megvalósuló légtérvédelmében, ahol többek között Magyarország is ugye több cikluson keresztül vadászrepülőgépeket állomásoztatott, tehát azért a Bundeswehr jelen volt a Baltikumban, csak nem ekkora erővel, mint most. Szintén érdemes zárójelben hozzátenni, hogy például az Egyesült Államok is közel 10 000 katonát állomásoztat Lengyelországban, szintén a NATO keleti határmenti erődemonstrációja keretében, tehát itt alapvetően egy koordinált szerepvállalásról van szó, amelyben most Németország is aktívabban becsatlakozik. A következő kérdésem az lenne, hogy ön szerint, ugye most ezek alapvetően, ha jól értelmeztem a dolgokat, bejelentések voltak, de maguk, hogy ezek a folyamatok lefussanak, amikor már tényleg arról beszélhetünk, hogy a német hadsereg egy ütőképes hadsereg, ami meg tudja védeni Németországot, vagy akár ahova ki van rendelve. Ez mikor jutunk el idáig, hogy ez így legyen? Igen, ezek a jó kérdések, amelyeket ugye csak ilyenkor vagy az ember arra hagyatkozik, amit a reformjavaslatokban évszámként megjelölnek a szerzők, vagy pedig folyamatosan figyelve az átalakulásokat egy adott ponton azt tudja mondani, hogy na, most jött el az a pillanat, hogy nagyjából elérték a kijelölt célokat. Nehéz így ezt megmondani, hogy hány évbe telhet, az biztos, hogy a katonai beszerzések önmagukban egy 5-10 éves
folyamatot jelentenek, tehát abban a pillanatban, hogy megszületett a megállapodás a megrendelő és a szállító fél között, az eszközök leszállítása, birtokba vétele, integrálása a hadseregbe az egy jó hosszú folyamat. Magyarország ez esetben például példásan teljesített abban az értelemben, hogy jóval korábban a mostani háborús helyzet kitörését megelőzően már számos modernizációs intézkedés vagy megrendelés foganatosított, amelynek keretében a Magyar Honvédség által rendelt eszközök már rendelkezésre állnak részben, de ez is mutatja azt, hogy a 2015-16-ban megkezdett modernizációs program eredményei az elmúlt pár évben váltak láthatóvá a honvédség eszközállományának tekintetében, tehát ez egy hosszabb 5-6-7 éves folyamat legjobb esetben is. A Bundeswehr esetében szintén minimum ilyen időszakról beszéltünk, ami az eszközöket illeti. Az átstruktúrálás az némileg egy gyorsabb folyamat papíron, gyakorlatban ugye ezt végre is kell hajtani, akár az infrastruktúra átalakításával, akár a állomásozási helyek megteremtésével, úgyhogy hiába beszélünk 2024 első felében arról, hogy akkor most átalakul a Bundeswehr struktúrája, azért szerintem legjobb esetben is az év végéig el fog tartani az, ameddig az új parancsnoki rendszer feláll. Azt követően pedig meg kell látni, hogy az alegységek közötti átcsoportosítás az hogyan valósul meg a gyakorlatban, hiszen hiába hangzik jól azt, hogy aki eddig irodai munkát végzett, de megkapta az alapkiképzést a Bundeswehr keretein belül, azt most akár a harcoló alakulatokhoz is küldhetik, azért ez a valóságban nem így van teljesen, újonnan fel kell eleveníteni, vagy újból elő kell hívni azokat a félig meddig rejtett katonai képességeket, amelyekkel az illető rendelkezik, tehát azért ez nem egy egyik pillanatra másikra megvalósítható folyamat, és azt is el kell fogadnia valószínűleg a Bundeswehrnek, meg a minisztériumnak, hogy lesznek emberek, akik inkább a Bundeswehrből való kilépés mellett döntenek, különösen az katonaorvosi körökből lehet hallani morgolódást, az ő különböző érdekvédő szövetségeik jelezték már a reformok első olvasatakor, hogy úgy ítélik meg, hogy azzal, hogy az önálló struktúrájukat elveszítik, és be lesznek olvasztva egyfajta ebbe a támogatói tágabb struktúrába, az ő katonaorvosi presztízsük jelentős csorbát szenved, és nehéz lesz megfelelő utánpótlást is találni a jövőben, hiszen azok az orvosok, akik korábban nyitottak voltak a katonai szolgálatra, azok lehet, hogy a jövőben inkább mégsem döntenek emellett így, hogy mondja a szakszervezet, némileg rosszabb körülmények között kerülhet erre sor. Dobrovécki Péternek köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Köszönöm szépen én is.